Méli, kicsi Méli, te szegény kislány, látom, majd megölt téged a kínzó magány. A halált megkívántad, hozom a listát, hányféle úton, módon tudsz meghalni, lássuk hát. Sok lehetőség, mi legyen, hogyha szóba jön a halál, bátran hívjál engem. Ez az, amit szeretnél, ez jár a fejedben. Mondd el, hogy kívánod gyorsan tán, vagy elszenvedve. Várj, ez így nem jó, nekem élnem kell. Én egy kézre vártam, ami felemel. Freddy most azt akarja, hogy válasszak. Tekintete rám figyel és nem fárad. Tán ez a végzetem, már nem tudom. Az a célja, hogy elánya patkoljon. Szabadságon kulcsa nem jut el ma hozzám. Úgy fest, hogy ütött az ég órán. Első a listán egy anyag, mi szétmar, könnyű és gyors, ettől biztos meghalsz hamar. Mi? Inkább más kell, oly hálátlan, éhítség, kiszáradás, kérlek ne fáraszt. És a fogy halál, jól megtermetnél, semmit sem érzel, ha kettétől leér. És mint a vámpírók, két szíven szúrtak, én ugyanúgy majd ezzel téged szétszúrlak. Várj, ez így nem jó, nekem élnem kell. Én egy kézre vártam, ami felemel. Freddy most azt akarja, hogy válasszak. Tekintete rám figyel és nem fárad. Tán ez a végzetem, már nem tudom. Az a célja, hogy elánya patkoljon. Szabadságon kulcsa nem jut el ma hozzám. Úgy fest, hogy ütött az ég órán. Nem marad sok, de jöhet egy kis áram, egy kicsit csipni fog ennek ez az ára. Nem tetszik ez sem, most lássuk mi a helyzet. Itt van egy szerszám az asztalon, ami sebet ejthet. Ó, legyen ez, rendben van, de jól vigyázz, hogyha nem maradsz nyugton, az a te hibád. A büntetésed halál, nem kell többé szenvedned. Számolj vissza velem együtt.